Tisztelt elnök urak, tisztelt vendégek, hölgyeim és uraim, kedves barátaim! Szeretettel és tisztelettel köszöntöm Önöket a Nemzetgazdasági Minisztérium nevében. Örülök, hogy ez a kínai-magyar befektetői fórum ilyen fantasztikus érdeklődést váltott ki. Gyakorlatilag tele van a terem. Én azt hiszem, hogy ez a szervezők munkáját is dicséri, illetőleg a kínai-magyar üzleti, baráti és természetesen turisztikai kapcsolatoknak a kedvező alakulását is egyértelműen bizonyítja. Ahogy Benned Attila helyettes államtitkár kollégám, régi barátom, akivel hát ugye mindkettőnknek orvosi végzettségünk van, én azt hiszem, hogy többször említette a hazai gyógyturizmus jelentőségét és annak fejlődését. Ezen régóta próbálunk közösen dolgozni, pontosan azért, hogy Magyarország a hazai turizmus ezen szegmense egyre sikeresebben vegye föl a versenyt az európai, talán a világ vezető gyógyturisztikai központjaival. Nagyon fontos, hiszen számunkra ez egy rendkívül fontos adottság, és ebben valóban szeretnénk minél vonzóbbak és versenyképesek lenni. Csak úgy, mint az orvosi turizmus területén, ezekről a kérdésekről egy később kezdődő előadásomban fogok Önöknek részletesen beszélni. Amire azonban rendkívül büszkék vagyunk, az az, hiszen jó magam ugye a turizmusért felelős helyettes államtitkár vagyok, hogy 2 évvel ezelőtt a kínai miniszterelnök azt javasolta, hogy a 16 közép- és kelet-európai országot 6 fontos témában egy-egy ország képviselje, és ebben nekünk az igen megtisztelő turisztikai koordinációs központ szerepe, illetve ennek vezetése jutott. Ez egy kiemelkedő jelentőségű feladat, és valóban rendkívül megtisztelő a számunkra. Én úgy gondolom, hogy ennek igyekszünk maximális alázattal, részrehajlás nélkül és valóban a 16 országot képviselve maximálisan eleget tenni. Valóban sokat dolgozunk ezen kollégáimmal együtt, és ennek eredményeképpen most már valóban látszik, hogy a közép-kelet-európai térség és Kína között zajló turizmus valóban nagyon szépen élénkül, elképesztő eredményekről fog tudni beszámolni Önöknek az előadásomban. Hát nagyjából ennyit a gyógyturizmus, turizmus általában, Közép-Kelet-Európa, illetőleg Magyarország és Kína kapcsolatairól, Beneda úrral való közös munkánkról, illetőleg még talán az, hogy a hagyományos kínai orvoslásnak valószínűleg rövidesen egy új központja épül, illetve nyílik meg Budapesten, hiszen kormány ezt is elfogadta, erről is lesz ma még szó. Úgyhogy én úgy gondolom, hogy akár egészségügy, akár egészségturizmus, akár turizmus általánosságban minden területen fantasztikusan alakulnak a kapcsolatok és az eredmények. Isten hozta Önöket. Köszönjük szépen, hogy ennyien eljöttek erre a mai fórumra, és további sikeres tanácskozást kívánok. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak.